teljes igazságot, bármennyire fájdalmas Nóri, is az. kislányom, ne csináld ezt! Mit? Ne tegyem be a pulóveremet a bőrödbe? Nem, Tomival nem tököltözhetsz össze, Tomival. Nem akarok, megtiltom, nem lehet. Mi bajod van? Életed legrosszabb döntését hozod, éppen nem hozzád való ez a fiú. Jó, anya, ezt már vagy 1000-szer megbeszéltük. Tudom, hogy te nem bírod Tomit. Oké, majd ritkán fog jönni. De mi szeretjük egymást. Együtt akarunk élni. Szóval ez a megtiltom. Könyörögve kérlek, Nórikám, most az egyszer hallgass rám. Részeg vagy? Nem, Nóri, szíjózan vagyok. Most az egyszer higgyél nekem, jót akarok neked. Hibáztam. Hazudtam neked. Bocsáss meg. De hidd el, nem mehetsz hozzá Tomihoz. Anya, szállj le rólam, jó? Nórika, jó, éld úgy az életedet, ahogy te akarod. Igazad volt, csak ezt az egyet ne. Jó? Ha nem bírod elviselni, hogy boldog vagyok vele, akkor... Nóri, Tomi volt a gyerek apja. Te lefeküdtél Tomival? Bocsáss meg. Hallod, amit kérdeztem? De hogy mondj már valamit! Szakítottatok. És csak véletlen megtörtént. Nem hiszem. Összefutottunk egy bárban. 1 hónappal ezelőtt. Rólad beszélgettünk. Iszogattunk. Mind a ketten becsíptünk. És akkor egyszer megtörtént. Aztán, amikor észrevettem, hogy terhes vagyok, akkor kezdtem el megint inni. És én még tartottam benned a lelket, meg a hukomban, aki halálra rémült, mert azt hitte, hogy súlyos beteg vagy. Igazad van. Nórika! Ezt nem fogom